Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Augusztus 23-a van. És azért csinálom ezt a videót, mert úgy igazából szeretnék egy figyelmeztetést adni minden egyes nyúltenyésztőnek, mert főleg nyulászokról van szó, ugye? Méghozzá olyan figyelmeztetést, hogy vigyázzunk a friss dolgokkal. Tehát vigyázzunk a friss szénával, és vigyázzunk a friss terménnyel. Ugye bekerült nekem is az első 61 bál széna, nem tudom, látszik-e a szénatárolóba, amit itt csináltam. És úgy igazából én ezt nem etetem még. Nagyon fontos, hogy amikor a friss lucerna levágásra kerül, bálozásra, és akár elkerül nagyon hamar hozzátok, tehát nem állt legalább vagy 1-2 hónapot így kazalba rakva, akkor nálatok mindenképpen álljon legalább 1 hónapot. És igyekezzetek ilyen szellős helyre tenni, vagy ha meg lehet oldani, mert én ugye korábban, emlékeztek, fóliával takartam le, és hát nem volt egy jó megoldás. Itt is ugye feltétlenül rakjatok alá raklapot, hogy a macska beférjen és tudjon egerészni, vagy akár pockot megfogni. És nagyon fontos, hogy még ne kezdjétek el étetni. Mert ha elkezditek etetni felfel a nyulakkal, akkor sajnos olyan probléma adódhat, mivel ebben még elég magas a nedvesség tartalom, még általában ilyen 30% is lehet, hogy olyan probléma is lehet, hogy bélproblémák állhatnak fent a nyulaknál, és aki hirtelen áttér erre a friss szénára, legyen az lucerna széna vagy hagyományos széna, de inkább a lucernánál a problémásabb, vagy a lóherénél, mert ez is látjátok lucerna és lóhere széna vegyesen, nem tudom mennyire adja vissza a videó, de nagyon jó minőségű szénát kaptam. Még lesz ebből egy kaszálás, ha Isten is megsegít, és akkor meg lesz egy ilyen 120 bál, ez egyelőre elég is nekem tére, ilyen kis bál szénák, de a lényeg az, hogy ne kezdjetek el vele etetni, mert ha elkezditek az etetést, mint említettem, bélproblémák állhatnak fent. A másik dolog. Szóval érkezik a friss termény, szintén most sikerült lebeszélnem, még ennyi maradt, körülbelül egy ilyen 2 mázsányi maradt a tárolóba. Úgyhogy ez örülök is neki, hogy maradt, mert szintén azzal fog foglalkozni, hogy ezt a 2 mázsát innen vashordókba szépen kimerem, meg zsákokba, ahova fér természetesen. Azért is nekiálltam itt ezeket a hordókat kiüríteni. Mindenképpen frissítsétek meg a hordókat, tehát hogyha vannak ilyen vashordók, ne legyen az, hogy hagytok az alján és ráöntitek, hanem igen, az aljáról merjétek ki, a hordót szépen szellőztessétek ki, ha kell a hordó aljába tegyetek, mint én is látjátok, itt zsákot tettem, és szintén úgy rakjuk fel emelvényre, mint például itt is, mert itt még takarítokos elég nagy kupi van, de hogy így ilyen szép száraz legyen és tiszta legyen, és így kerüljön bele majd a termény. Mert hogyha 2 éves terményt hagytok benne, pont ezért is muszáj innen is kikaparni, akkor ugye elkezdhet penészedni, és elkezdhetnek bogarak benne elszaporodni. Úgyhogy erre nagyon figyeljetek. A másik dolog, hogy miért fontos és miért jó, hogy megmaradt ez az egész. Azért jó, mert hogy igazából a friss terményt is, legyen az zab, árpa, buza, tritikálé, bármi, nem szabad azonnal elkezdeni etetni frissen a nyulakkal. És nem csak a nyulakkal, hanem itt hallottam olyan történeteket disznótartóktól is, akik mesélték, hogy ahogy megkapták a friss terményt, elkezdték ugye bedarálni, etetni a disznókat vele, és sajnos problémát okozott a disznóknál is, volt olyan, hogy elhullás is volt. Ez több okból kifolyólag lehet, az egyik az, hogy tele van ugye sok esetben akár a vegyszermaradékok még nem érkeztek be lebomlani, amivel le volt permetezve maga a zab, vagy árpa, vagy tritikálé, mert ugye szokták azért a gazdák is nagyon sok helyen különböző permetszerekkel permetezni, vagy még magas volt a nedvesség tartalma,
nem tudni, de a lényeg, hogy legalább legyen tartalékba minimum 1, de inkább 2 hónapra való száraz takarmányotok. Éppen ezért úgy készletezzetek be, hogy többet vegyetek, mint amennyire valójában szükség van. Nem sokkal többet, egy picivel többet. Érdekesség, hogy a nyulászatomban is egy-két nyúlnál felbukkant a mixomatózis, attól függetlenül, hogy oltottam őket, de éppen ezért, ez csak egy érdekességként megmutatom nektek, hogy maximálisan ilyen minimális elváltozásokat hoz azoknál a nyulaknál, akik megkapták az oltást. A minimális elváltozás az azt jelenti, hogy látszik, hogy elindul náluk a betegség, mondjuk itt nem is látszik ezeknél szinte semmi. Elindul náluk a betegség, de mivel az ellenanyagot, mivel megkapták az oltást, nagyon hamar elkezdi a szervezet termelni, ezért le is győzi. Itt mutatok egy kicsit brutálisabbat, talán ő egy kicsit jobban küzd ezzel az egésszel. Itt van ez a fehér németóriás, látjátok, ő rajta a fülén látszik főleg, és nézzétek, itt van mellette egy másik fiatal, semmi baja nincsen. Természetesen ő, hogyha teljesen le fog tisztulni, mert ennek van egy folyamata, akkor levágásra fog kerülni, de ez körülbelül egy olyan jó hónap múlva, addig, vagy max. 2 hónap, addig nőnie is kell. Tehát ne ijedjetek meg, ha oltva voltak a nyuszik, akkor ezek gyorsan és hatékonyan át fognak rajtuk menni. Még ne feledkezzetek meg ugye a szalma beszerzéséről, ez szintén fontos, jó minőségű szalma legyen. Látjátok? Én ebből, ez még tavalyi, de rendeltem ebből is 40 bált, hogy hadd legyen. Mert nagyon fontos, hogy szárazba legyenek a nyulaink, és ugye ebből lesz aztán jó kis trágya, amit a nyúl fog készíteni. Illetve nem tudom, hogy tudom visszaadni, de a fodróc is jó, hogyha van beszerezve. Itt látjátok, egy zsákom szét is ment már. De itt ez a mennyiség, itt ami le van takarva, ez itt végig fodróc. Itt még van vagy 150 zsák, úgyhogy ezzel szintén fogok almozni, nagyon jó lesz az almozásra. És most pont az egyik friss trágyacsomómat locsolgatom, azzal a szennyvízzel, ami most azért már nem annyira átlátszó kristálytiszta, hiszen már lassan 3. éve, hogy nem volt szippantva, de még mindig a baktérium nagyon jó megállja a helyét. És ha itt lennétek mellettem, azt éreznétek, hogy nem érzitek a szagát. Szinte teljesen szagtalan. Hát egy nagyon minimális, nagyon minimális. Most azért néz ki így ez a trágyacsomó, mert itt rengeteg szalma, ázott szalma és széna került fel a tetejére. És most jövő héten tervezek egy nyúlketrec takarítást, és akkor ezt a csomót is itt rendbe rakom. A rendberakás az azt jelenti, hogy szépen kockára ki kell rakni. Pont ezért jó is, hogy most egy ilyen 4000, kb. 4000 liter, 5000 liter szennyvizet így rá tudok locsolni. Kis teljesítményű a szivattyúm, direkt azért, hogy ne nagyon gyorsan nyomja ki magát a trutyit. Úgyhogy ez nekem így tökéletes, mert így sokkal, de sokkal jobban áztatja azt, amit kell. Én bekapcsolom, és akkor ilyen fél óránként kijövök, áthelyezem, és akkor teljesen máshol locsolódik, áztatódik tovább a trágyalé. Téli tűzifát is sikerült beszereznem. Nagyon jó akácot kaptam most tölgyel. Bár van gáz, és a többi, de ugye tudjuk azt, hogy milyen helyzet van jelenleg Ukrajnában, háborús helyzet. Sose tudni, hogy mikor lesz megint áramkimaradás, és mikor lesz esetleg gáz lekapcsolás, bár még eddig nem volt, de mindenre fel kell készülni. Éppen ezért a szétbontott ketrecek, illetve ami volt itt régen, ha régen ennek a féleresznek, vagyis ami a helyén volt, annak a tetőzetéből, ami lejött tűzifa, látjátok, itt az össze lett vágva.
úgyhogy ez nagyon jó lesz gyújtósnak. Ott pedig ilyen roof brikettet használok. Ajánlom a figyelmetekbe, hogyha be tudtok ilyet szerezni, de főleg olyat szerezzetek, ami 10 darabos, tehát kilós darabokból áll, nem pedig 12 darabból van 10 kg briket, mert piszok jó a fűtőértéke, csak meg kell vele tanulni jól fűteni. Hát beregszászi nyúltenyésztő voltam, ennyi lenne főleg a mondani valóm, hogy óvatosan a friss dolgokkal, mert tényleg nagyon be lehet vele fürödni, főleg, hogyha képzeld, elkezdesz a friss anyákat, elkezded most vagy pároztatni a fiatalokat, és aztán az anyák egyszer csak elkezdenek menni a hasuk, elkezdenek fosni, és igencsak kellemetlen tud lenni, hogyha olyan szintre elmenne ez az egész, hogy akár elpusztulna 2, 3 vagy 4 anyanyulad is. Mert ugye én nem veszem észre, most értsétek jól, tehát most van, nem tudom, 40 anyanyulam, vagy 50 anyanyulam, tehát hogyha nekem elpusztul belőle 2, 3 vagy 4, igazából érzékeny veszteség, de rögtön tudom pótolni. De azok a nyulászok, akik ugye csak értelemszerűen annyit tartanak, amennyi saját része, és abból elpusztul 1, 2 vagy 3, az már érzékeny veszteség tud lenni. Köszönöm a figyelmeteket, ha tetszik a csatornám, kérlek iratkozzatok fel, legyetek tagok, osszátok meg, és örülnék, hogyha kommentelnétek is, tehát hozzászólnátok a mondani valóimhoz, hiszen az lenne a cél, hogy átbeszéljük, tanuljunk egymástól, akár ha nem értetek velem egyet, az se probléma, hiszen én mindig azt mondom, hogy van tőlem 100-szor jobb nyúltenyésztő, nyúltartó, aki sokkal jobb szakember, én szívesen meghallgatom őt is, akár valószínű köztetek is van olyan, aki nézi a csatornát, ami sok mindenhez jobban ért. Én nagyon szívesen tanulnék én is tőletek, mert őszinte leszek most, hogy elkezdtem fűrjet tartani, és rengeteg problémával szembesültem, és sajnos tényleg nincs olyan videó feltéve az interneten, ami így végigvezetne a fűrtartásnak az alapjaitól. Éppen ezért eldöntöttem, hogy ha ezt sikeres lesz a fűrtartásom, és ugye most rendeltem megint Texas Boiler fűrjekből külön 150 tojást, és most is keltetek, illetve most is van a bölcsőbe vagy 70 darab kisfűrj, tehát térre tervezek ilyen 300-400 darabot, és nem lesz elhullás, tehát megtanulom ezeket kezelni, akkor mindenképpen meg fogom veletek osztani, illetve mindenki mással, aki megnézi a csatornámat, hogy hadd tanuljon belőle. Na, még megmutatom a kisfűrjeket nektek. Na, közben kész lett a garázs is, és elkezdtem bepakolni a cuccokat most már egy helyre. Hát lesz mivel foglalkozni, de nem ez a lényeg. Ezt szeretném nektek megmutatni. Itt van a kis bölcsőde, és ugye itt vannak, ők most keltek ki 12-én? Igen, augusztus 12-én, vagy 14-én. Most butaságot nem akarok mondani, vagy 12-én, vagy 14-én. És nézzétek már mekkorák. Gyönyörűen nőnek, esznek, isznak, vedelnek. Úgyhogy, hát köszönöm, hogy velem voltál. Köszönöm, hogy nézted a csatornámat. Sziasztok, Isten veletek!